Ez is Toszkána. Csak nem az, amire először gondolnál. Nekünk a tenger felől kezdődött. Sóval, sziklákkal és fehér márvánnyal. Sziasztok! Mi vagyunk a Kovácsék Podcast, Karesz, Tea és a kutyusok. Viareggio a Ligur tenger partján fekszik, Toszkána északi részén, Lucca tartományban. Ma könnyed tengerparti városnak látjuk, de a hely múltja ennél jóval régebbi és összetettebb. A környék egykor mocsaras vidék volt, amelyet a 17. században kezdtek lecsapolni, hogy lassan kialakulhasson itt egy élhető, fejlődő település. Később Viareggio a toszkán tengerpart egyik legismertebb üdülőhelyévé vált. A város nevét azonban nem csak a tenger, hanem a karnevál is híressé tette. Az 1873 óta megrendezett Viareggioi karnevál máig a város egyik legismertebb hagyománya. A monumentális papírmasé kocsik 1925 óta vonulnak végig a sétányon, és ilyenkor az egész város ünnepi díszbe öltözik. Ennek a világnak a jelképe a Burlamacco, a karnevál hivatalos maszkja, amelyet Umberto Bonetti tervezett 1930-ban. Viareggio ezért nem csak egy tengerparti üdülőhely, hanem egy olyan város is, ahol a tengerparti hangulat és a helyi hagyományok találkoznak. Tömöd! Na, kis olasz süti evés itt a tengerparton. Ebből én is kérek. Nagyon finom. Tudtam róla. A süté. Epres vanília krémmel. Várjál gyorsan! Livorno, Toszkána nyugati partján, a Ligur-tenger mellett fekszik. Sok toszkán várossal ellentétben nem középkori képeslapvárosként vált ismertté, hanem a reneszánsz idején formálták tudatosan kikötővárossá a Medici uralkodók. Ahogy Pisa tengeri szerepe visszavonult, Livorno lett Toszkána egyik legfontosabb tengeri kapuja. A kikötő, a csatornák, az erődök ma is emlékeztetnek arra az időszakra, amikor a város a kereskedelem és az érkezések helye volt. Livorno szépsége ezért más, mint a klasszikus toszkán városoké.
Levántó volt a kapu a Cinque Terre felé. Itt hagytuk az autót, itt vettük meg a kártyát, és innen indultunk tovább vonattal egy olyan partvidék felé, amely már az első pillanattól ásvilágnak tűnt. A Cinque Terre 5 faluból áll: Monterosso al Mare, Vernazza, Corniglia, Manarola és Riomaggiore. De ez a hely nem csak 5 szép települést jelent a tenger mellett, hanem egy különleges kultúráját is, ahol a sziklák, a teraszok, a kőfalak és a házak együtt formálják a partvidéket. Az első megállónk Vernazza volt. A kis öböl, a kikötő és a szorosan egymás mellé épült házak együtt nagyon harmonikus látványt adnak. Vernazzában van valami védettebb, bensőségesebb hangulat, mintha a falu a sziklák relésében talált volna menedéket. Ezután tovább mentünk Manarolába. Talán ez az egyik legismertebb képe Cinque Terrének: színes házak a meredek partoldalon, keskeny utcák, és mindenütt a tenger közelsége. Manarolában minden sűrűbb, meredekebb és látványosabb, mint ahogy azt az ember elsőre elképzelné. A Cinque Terrében talán ez a legerősebb élmény, hogy itt a falvakat és a tájakat nem lehet külön választani. Vernazza és Manarola két külön arcot mutat, de ugyanarról mesélnek,
Hogyan alkalmazkodott az ember ehhez a nehéz, mégis lenyűgöző tengerparthoz? Ahogy közeledtünk Carrara felé, a táj lassan megváltozott. A tenger még ott volt a háttérben, de a hegyek egyre világosabbá váltak, mintha nem is kőből, hanem fényből lennének. Carrara márványát már a római korban is bányázták, és ebből az anyagból készült később Michelangelo híres Dávid szobra is. Ettől a vidék nem csak látvány, hanem az európai művészet egyik alapanyaga. A környező hegyek ma is a világ egyik legfontosabb márványvidékének számítanak. Az utak mentén ma is látszanak a régi szállítás és a bányászat nyomai, miközben a hegyekből továbbra is tonna számra kerül le a márvány. Fent a bányáknál minden más hangulatú. A táj egyszerre nyers és lenyűgöző, hatalmas fehér felületek, mély vágások a hegyekben, és egy világ, ahol a természet és az ember munkája teljesen összefonódik. Carrara nem klasszikus értelemben szép hely, mégis nehéz elfelejteni. Itt nem a díszletek számítanak, hanem az az erő, amellyel ezt a tájat formálták évszázadokon át. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Folytatjuk Toszkána következő arcával.